Sziasztok! Történt egy kis dolog, ami most nagyon nem jó. Meghalt a mikrofonom, ugye ami a headsetben alapból benne volt, és hát ugye most már nem tudok olyan jó minőségben beszélni, mert most is a webkamerát használom. És hát ugye ez rossz. Meg hogyha például elkezdek írni valamit, vagy csak egy játékba mennék előre, ilyen borzalmas hangot ad ki. Szóval hát nagyon hangos. Aztán a hangszóró, hát azt meg úgy sikerült elrontanom, hogy újra akartam telepíteni az illesztő programot, letöröltem, felraktam és nem működik. Ezt most úgy oldottam meg, hogy a hangfalba beleraktam a csatlakozóját, szóval ez még viszonylag működik. De most már megint nem azt a hangzást adja, mint régen. Szóval lényegében csak ennyit szeretnék mondani. Amíg nem tudok egy újabb headsetet szerezni, addig nem nagyon lesznek videók tőlem. A Battlefieldet még végigjátszom, az 23 rész összesen, azt fölvettem már rég. És ez most tényleg nem tesz valami jót nekem. Néha még talán Call of Duty lesz, de az is csak úgy, hogy csak egy részen kommentálok, vagy utólag. Mert nem szeretném, hogy hallanátok azt, hogy ütöm a billentyűzetet. Sőt, ilyen Binding of Isaac meg ilyesmi nem is lesz, mert az nem hajlandó fölvenni, amivel azt veszem, az nem hajlandó fölvenni ezt a Microsoftos webkamerát. Hát akkor csak ennyit szeretnék mondani. Sziasztok!